Egy vékony üveglapon ülök Sátoraljaújhely felett körülbelül 100 méterrel. Azért jöttünk ide, hogy megnézzük az új függőhidat, ami a maga nemében egy világrekordernek számít, de nem mindenkinek tetszik. A 4 milliárd forintba kerülő függőhíd környékén az utolsó simításokat végzik a munkások a június 4-i átadás előtt. Az új turisztikai attrakciót az elsők között teszteljük. A hídon még tart a műszaki bejárás, véletlenül összefutunk a kivitelezővel. Egy nagyon komoly előfeszítési erőt kellett ebbe a hídba beadni, hogy minél kevesebb mozgása legyen, így is van azért mozgása, hagytunk neki egy kis mozgási lehetőséget, de alapvetően, hogyha 300 ember ezt a hídat terheli jobbra-balra, azért ne egy hullámvasút érzés legyen benne. Kalandparki elem mindenképpen, de megpróbáltuk amennyire lehet azért csökkenteni ezt a mozgást. És ehhez kellett az, hogy minden kötélbe olyan 180 tonna húzóerőt építettünk bele. Ez azt jelenti, hogy a hídfőknél 1200 tonnányi húzóerő húzza a betont kifelé a sziklából. Bár tervezéskor még úgy volt, hogy a 700 méter hosszú Sátoraljaújhelyi lesz a világ leghosszabb függőhídja, ezt a címet menet közben a csehországi Skybridge 721 elorozta tőle. Sovány vigasz, de tény, hogy a cseh híd a tartópilonok között rövidebb a magyarnál, így nekünk a világ leghosszabb támaszközű függőhídja cím viszont megmarad. Gyerekeknek, felnőtteknek egyaránt 5000 forint lesz a belépő, a függőhíd területén belül korlátlan napi időtöltéssel. Az üzemeltető Zemplén Kalandpark az évi negyedmilliós látogatószám megduplázódását várja a hídtól. De mi van azokkal, akik félnek majd rámenni? Maga a hídnak a szerkezete az úgy lett kialakítva, hogy gyakorlatilag több mint a 10-szeresére van túltervezve a teherbírása. A üveglap mit bír ki? Lehet rajta ugrálni, vagy ilyesmi? Igen, maga az üveglap egyébként egy 4 rétegű üveg. Ha mondjuk nem tudom, ugrálna rajta egyszerre 10 ember, akkor sem törne be az üvegterület, úgyhogy maximálisan biztonságos. A hídfőknél és a hídon is vannak kamerák, illetve segélyhívó berendezések is vannak a hídon. Tehát, hogyha bármi baj történik esetleg a hídon, akkor azt a diszpécser központba segélyhívó keresztül tudja jelzni akár a vendég, akár az ottani kolléga, aki majd ott lesz a két hídfőnél, és adott esetben a mentést is el tudják végezni. Idén januárban a viharos szél otthagyott építési burkolatot sodort le az épülő hídról, ami kárt okozott egy lenti házban. Ennek többen nagyon nem örültek. Itt vagyunk a városnak abban a részében, ami fölött elmegy a függőhíd. Itt van vagy tucatnyi ház, aminek a kertje itt van a híd vonzás körzetében. Több emberrel beszéltünk, akik elmondták, hogy a hídnak eleve van egy alapzaja, amikor erős szél fúj, akkor zúg az egész szerkezet. De attól tartanak, hogyha itt 300 ember fog sétálgatni föl alá a fejük fölött, akkor nem csak hatalmas lesz a zajongás, hanem különféle tárgyak is potyoghatnak majd az égből. Amikor azonban arra kértük őket, hogy mondják ezt el a kamera előtt, nem vállalták, mert azt mondták, hogy abból csak a baj van. Nyilván azért lesz személyi jelenlét is a két hídfőnél, hogy erre felhívja majd a vendégek figyelmét adott esetben, hogyha esetleg szemetelés vagy bármilyen atrocitás történik, akkor ezeket meg tudják akadályozni. Az önkormányzat a turizmus fellendülését várja a függőhídtól, az itt élők pedig a nyugalmukat féltik. Az, hogy kinek lesz igaza, az majd a következő hónapokban kiderülhet.